Sziasztok! Szabó Dániel vagyok, Dél-Pesti Divíziónál dolgozom, műszaki ügyintézőként. 2014 óta vagyok a BKV munkavállalója. Feladataink közé tartozik a Dél-Pesti Divízió 31 darab szóló, illetve 27 darab csuklós autóbuszának, karbantartásainak, rezsiműhely javításainak, illetve márkaszerviz javításainak ügyintézése, valamint az ehhez szükséges alkatrészek készleten tartása. A divízió életében egy fontos mérföldkő ezeknek a buszoknak a forgalomban helyezése, hiszen a korábbi állományi életkor 18 évről 14 évre tudott csökkenni. A buszok 2020-ban, illetve 2021 első negyedévében álltak forgalomban. A forgalomba állítástól 2 éves járműgyártói garanciával bírnak. Ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy a divízió mint rezsiműhely végezheti javításokat, illetve speciálisabb infrastruktúra igényű meghibásodások esetén a márkaszerviz segítségét is igénybe vehetjük. A karbantartások korábban bevett gyakorlattól eltérően nem üzemanyagfogyasztás szerint ütemezettek, hanem futott kilométer, illetve üzemidő szerint. Ez azt jelenti, hogy 30 000 kilométerenként ismétlődnek. Általánosan, ha karbantartásra érkezik egy autóbusz, először egy esztétikai átvizsgáláson megy keresztül. Ilyenkor a kollégák az utasteret, illetve a külső felületét vizsgálják át a busznak, és szükség szerint végzik el a javításokat. Ezt követően a lakatosok lazulásokat, alkatrészhiányokat keresnek a buszon, illetve ellenőrzik az alvászvédelmet is. Következő lépésként a gömbfejeket, féktárcsákat, fékcsöveket ellenőrzik a kollégák, föltöltik fagyálóval a buszt. Minden karbantartás alkalmával a klímaszűrők cseréje is megtörténik, illetve 120 000 kilométerenként a részecske szűrőket is cseréljük. Ez az Euro 6-os követelmények szempontjából igen fontos. Ezt követően a villanyszerelő kollégák egy műszerrel megvizsgálják az akkumulátorokat, szükség szerint cserélik azokat. A javítás utolsó stádiumaként egy műszerrel történő hibakiolvasás történik, amely további meghibásodásokra deríthet fényt. Az így ütemezett rendszeres karbantartásokkal egy mind esztétikailag, mind műszakilag megfelelő járművet tudunk forgalomba bocsájtani. Ha tetszett a vlogom, keresd a BKV többi videóját is.